Sziasztok! Ebben a videóban két tengeri malacomat láthatjátok, Mirielt, aki egy 4 éves nőstény, aranyaguti, és Berilt a kis kopaszt, aki itt 1 hónapos volt még csak, egyébként ez februárban készült. Ez volt az első alkalom, amikor összeengedtem őket, és reménykedtem a sikeres összeszoktatásban. Itt legelőször találkoztak, tulajdonképpen így közvetlenül, mert eddig csak rácson keresztül érintkezhettek, és hát a kicsi szó nélkül átengedi a kajáját, mert muszáj, és ezt jól is teszi. Ha nem tenné, valószínűleg elverné, és azt senki nem akarja. De láthatóan nagyon jól el vannak, itt beledobta az uborkát a tálba. Szimatolja, ismerkedik vele, nagyon-nagyon örültem, hogy ilyen jól fogadta. Itt még nyalogatta is, de ezt egyébként a mai napig csinálja. Ezt kedveskedésből csinálják, és úgyis ilyennek nagyon örülök. Itt is ismerkednek. Még azért tartja picit a távolságot Beril. Ha kell, el is szalad. Néha muszáj kitérni a nagyobb elől. Miri csak néz, hogy most mit akarok ezzel itt. Nagyon szokatlan még neki, hogyha valaki oldalba böki, vagy hasonlók, de majd megszokja. Hát 4 évet egyedül élt sajnos, de most már sokkal jobban érzi magát, jobban ki is nyílt, a személyisége sokkal bátrabb, több mindent megeszik, úgyhogy nagyon örülök, hogy ilyen jól alakultak a dolgok. Egyébként 2-3 órát töltöttek ebben a kifutóban, az alatt össze is szoktak, tehát nem volt semmi gond, nem akarta bántani a nagy a kicsit, úgyhogy jó, hát vannak itt kergetőzések, meg ilyesmi, de ez egyáltalán nem volt vészes, ahhoz képest, amik egyébként így történni szoktak ilyen helyzetekben, tehát így egymásnak esnek, meg hasonlók, hát itt semmi ilyesmi nem volt. A kicsi az nagyon élelmes, kivettem a tálkákat, hogy egymással törődjenek, de hát ő rögtön ki is jött. Itt nyalogatta a fülét, illetve harabdálta is, rá is szóltam, mert azért ezt így mégsem kéne. Aztán szerencsére le is szokott rólam, ez fájt a kicsinek. Ugrál, jó kedve van. Keresi mindig a kicsit, hogy merre van, de most ez menekül előle. De most már nincsen semmi félelem, tehát teljesen jól el vannak együtt. Ennek már több mint 3 hónapja. Első napon összeszoktak, azóta egy ketrecben élnek. Egy semleges területre kell őket ilyenkor kitenni, sok szénával, búvóhelyekkel, amint láthatjátok, mindegyik búvóhely 2 bejáratos, ez nagyon fontos, hogy ne szorítsák egymás sarokba, esetlegesen így elkerülhetők a sérülések, és igazából egy játszótér is, mert jól érzik magukat ilyenkor, ha bujkálhatnak, szaladgálhatnak. Aztán itt már így, mintha így megunta volna, ki akart jönni, utána vissza is tessékeltem. Itt szénáznak együtt, hát ez már nagyon jó jel. A kicsi ez mindig követte a nagyot, hogy ez mit csinál, mit eszik, hova megy éppen. Itt Miri kicsit így megunta a dolgot, elhúzódott, mosakszik. A kicsi közben eszik, folyton evett, tehát végig. Nem feküdt le egy pillanatra sem. Hát a Miri az már itt kezdett elfáradni, kicsit úgy megunta a dolgokat. Úgyhogy azt mondja, jó van. Ez le is dől. Kész. Jó, aztán persze ez pár percig tartott. Tiszteletben kell tartani a határokat, ezt itt hamar megtanulta szerintem, nem esett baja. Fel akar mászni az oldalára, gondolom véletlen azért, vagy hogy hozzábújjon, vagy pedig, hogy a szénához odajusson.
Jól van. Kis ügyes, okos. Örül most már ő is, hogy nincs egyedül. A kicsi az meg körülbelül mint a pótmamára, úgy tekintett rá. Köszönöm szépen a figyelmet! A jövőben még valószínűleg elég sok videót láthattok erről a két kis jószágról, mert imádom őket, és nagyon szeretek róluk videókat készíteni, nagyon viccesek tudnak lenni. Most már tökéletesen jól el vannak, vettem nekik egy 100-as ketrecet, amiben teljesen jól elférnek, nagyon-nagyon szeretik egymást. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!